Jumbo? Ha már Zanzibár a neve az állatkertnek. Mondhatnám, hogy Karibu vagy Habari, de így főként a szuahéli nyelv beszélői köszöntik egymást. A turisták, mint én, Kelet-Afrikában a Jumbo szóval köszönnek. Mint látható, visszatértünk Afrikába. Párduc, oroszlán, gorilla, makákó még nincs, de mivel a struc nem igényel sok növényzetet, bambusznád, majomkenyérfa, kókuszdió sincs. Még. Majd lesz. Nem most, a következő állatunk sem igényli annyira. Egy kicsit meg fogom növelni az élőhelyet, és építek ide egy fedett részt is, hogy állatainknak legyen ahová behúzódniuk. A szavannai varacskos disznó, vagy közönséges varacskos disznó az emlősök osztályának párosujjú patások rendjébe, ezen belül a disznófélék családjába tartozó faj. Igen elterjedt faj Közép-Afrika nyílt szavannáin, illetve Afrika keleti és déli részein. Előfordul a Szaharától délre fekvő területeken és a nagyon száraz éghajlatú száhil övezetben, Mauritánia, Etiópia, Dél-Namíbia területén. Kedveli a nyílt és erdős szavannákat, füves pusztákat, félsivatagokat. Ezért is helyezzük a struccjaink mellé. A Kilimandzsáron 3000 méteres tengerszint feletti magasságig is megfigyelték, illetve az afrikai part mentén végig előfordul. 4 alfaja van. A szavannai varacskos disznó gyérszőrzete fekete vagy barna színű, fején nagy sörény figyelhető meg, amely egészen gerince közepéig húzódik. Testhossza 90-150 cm között van, marmagassága 63-80 cm között, míg testtömege 50-től 150 kg-ig terjed. Hosszú farka bojtban végződik. Fejének mindkét oldalán két-két szemöldszerű kinövést visel, illetve az alsó állkapcsán is egy párat. Ezek a függelékek a kanoknál feltűnőbbek. Feltehetően a szemek és a pofa védelmét szolgálják akkor, amikor a hímek egymás között verekednek a nőstények kegyeiért. A sokkal rövidebb és hegyesebb alsó agyarakat teljes egészében zománcréteg védi. A felkunkorodó felső páragyar akár a 25 cm-es hosszúságot is elérheti. Ezeket viszont csak felülről fedi zománcréteg, amely hamar lekopik. Itt elfogyott az anyag. Szokatlan jelenség, hogy a varacskos disznónak le kell térdelnie ahhoz, hogy ehessen, mivel a nyaka rövid, a lába pedig viszonylag hosszú. A csülök ízületét ezért születésétől fogva párnák védik. A gyérszőrzete és vékony zsírrétege miatt igen érzékeny az extrém hőmérséklet változásra. Ezt állatkerti tartásánál is figyelembe kell venni. Télire fűtött belső férőhelyet igényel. Poligám faj, mind a nőstények, mind a hímek több egyeddel párosodhatnak a párzási időszakban. A felnőtt hímek többnyire magányosan élnek, csak ivarzás idején csatlakoznak a nőstények csoportjához. A nőstények vizeletükkel jeleznek a kanoknak, ha készen állnak a párzásra. A szavannai varacskos disznó családi kötelékben, kondában él. A családnak nem tagja a kondáslegény. Lakhelyül a földi malac elhagyott üregeit, vagy a sziklák alatti természetes mélyedéseket választja. Kivéve, ha van egy jól előkészített fűtött helyiség neki. Elsősorban növényevő, fűfélék, lágyszárú növények, gomók, gyökerek alkotják a táplálékát, de szívesen elfogyasztja a különböző gerincteleneket és a kisebb gerinceseket is, olykor pedig döggel vagy ürülékkel egészíti ki étrendjét. Ha lenne kondás legénye is a csapatban, biztos a moslékot is megenné. Fogságban 18 évig él. Az ivarérettséget 18-20 hónapos korban éri el, ennek ellenére a hímek 4 éves korukig ritkán szaporodnak. A vemhesség 170-175 napig tart. Ennek végén 1 és 4 közötti malac jön a világra. A nőstények és malacaik családi csoportokat alkotnak, melyek akár 18 főből is állhatnak. A kocák elléskor elvonulnak, megfelelő menedéket keresnek a malacoknak. Gyakran sziklahasadékokban vagy más állatok elhagyott üregeiben hozzák világra utódaikat.
A malacok 6-7 hétig a rejtekhely biztonságában maradnak. A varacskos disznók nappal aktívak, az éjszakákat gyakran rejtekhelyükre visszahúzódva töltik. A magas hőmérséklet és a kártevők elleni védelem érdekében sárba vízbe hemperegnek. Az éjszakai lehűléssel szemben pedig a rejtekhelyen összebújva alvással védekeznek. A varacskos disznók látása gyenge, hallása és szaglása viszont kitűnő. A sárga csőrű nyűvágó és a vörös csőrű nyűvágó madarak kedvelt gazdafaja. Ezek a madarak előszeretettel szabadítják meg a varacskos disznót külső élősködőitől. A varacskos disznó számos ragadozófaj kedvelt zsákmányállata. Szerintem Simba az oroszlán király is szívesen puszilgatná Pumba csontjait, ha a National Geographic készítette volna az oroszlán király filmet és nem a Disney. Hakuna Matata, gondolj szásem. Ha megriasztják, a farkát felemelve szalad, így jelzi a ragadozó közelségét csapattársainak. A varacskos disznót eredeti élőhelyén húsáért vadásszák, agyara pedig kedvelt vadásztrófea. Olykor kárt okozhat a mezőgazdasági területeken, ezért sok helyen dúvatként írtják. A fajt egyelőre még nem veszélyezteti a kihalás közvetlen veszélye, de a túlzott vadászat később még problémát okozhat fennmaradására nézve. A szavannai varacskos disznó legközelebbi rokona a sivatagi varacskos disznó. A két faj nagyon hasonlít egymásra, több kutató össze is vonja őket egyetlen fajba. A kettőt szinte csak az elterjedési területe különbözteti meg, habár a szavannai valamivel nagyobb. Magyarországon a fővárosi állat- és növénykertben, a győri Szántusz János állatkertben, a pécsi állatkertben és a nyíregyházi állatparkban látható. Ha Afrikában jársz, ne feledd a régi szuahéli mondást, miszerint Hakuna Masika Yasi Yokuwa Nambu, ami azt jelenti, hogy nincsen esős évszak szúnyog nélkül. Igazából ez nálunk is így van. Tulajdonképpen a jelentés az, hogy nincsen rózsatövis nélkül. Asante, hogy velem voltál ezen a szafarin. Ne feledd a rendelkezésedre álló like és csengőgombokat. Legyen szép napod! Kwaheri!